Én Gerike vagyok. Kedves barátaim, remélem nem lesz olyan hülye ez a videó. Na mindegy. Igen, itt is van a Robloxunk. Éppen most vagyok töltőn, tehát remélem, hogy megnézed azért, ha már megígérted. Itt van nekem egy kis csalás, de ezt ritkán használom, de nem annyira ritkán. Lássuk. Azt nézzük csak, meg ezzel még nem játszottam. Spider Story. A story about what's happened when bugs get a bit of spider. Can you see the showing the for updates and your igen. Megnézzük. Rainbow Friends Story. Doors, Spider. Hát az ilyen mindenféle sztoris. Azt remélem, hogy sokan leszünk, aki megnézi a videómat. Mert eddig nem sok mindenki szokta megnézni az én videóimat, de nem baj. Mi ez? Gyorsan. Spider. Amúgy lehet barátok is lenni, bejelölhettek akár. Be akarok menni. Lehet engem barátnak is jelölni, tehát nyugodtan elfogadom a barátnak jelöléseket, tehát nyugodtan lehet, én elfogadom, tehát attól függ, hogy éppen olyan, aki megérdemli, vagy ilyesmi. De legalább jó. Spider Story. Loading into game. Mechanical. Loading. Shop. Loading point. Ez most a pókos Spider vagy a... Megijedtem. Szívbajt hozta rá. Most se tudom, hogy mi a... Nem beszélünk csúnya, hogy mi a jó nagy, meg még a izé volt. Itt ugrálok közben én is, a háta mögött, meg a másik fejérnek. Gyerünk már, it's a dark in here. Ez biztos, hogy easy-ből van. Ez már 1000%, hogy az Rainbow Friends-ből van. Rainbow Friends. Ez egy objekt. Még valahol van, hopp, ott nem. Itt van a gyár, de csúnya vagy. Valahol csak nem. Csak jajtunk egyet valahol.
korcsolni akarok. Gúgy. Megittam. Alba vagyok rúgva. Na, talált egy titkos ajtót. Mi van? Te hova talált? Ja, szó, miket találtunk? Hopp, itt van. Hányém. Kettő. Nem látom többet. Még egy sajtos mágos telefos. Már csak egyetlen egy darab kell. És csodálkozik, hogy a francba csináltam én ezt. Nem mondom meg, kis öreg. Szép titkon. Nem látok semmit, ez az egy pont van. Tudom, hogy nektek nem adja át annyira, de... Hagyjon meg. Szépen parti kell, főleg meg. Nem megyünk arra. Ott megvan. Nem nagyon szeretem az ilyen horror játékokat, főleg meg nem egyedül játszani. Hogy mi a... Mit kell? Mi? Fel kell másztam valamire, vagy mi? Milyen fasz néz ez a bagolyképű? Mit nézek? Mit nézel a bagolyképű? A bagolyképű elkap, vigyázat. Most mi lesz, jön Grinch elteszi a faszom. Úgy csúnyán beszéltem, nem. Úgy fogom azt mondani, lesz. Tatom Grinchet, leszop. Szopi. Lenyalókáztatom Grinchet. Mi a... Spider? Pók. Hol? Puh. Ide biztos, hogy nem lehet. Ott van valami. Azaz. Még kell. Rossz, igen. Azt hittem megdöglök. Még kellett volna 6 darab. Inkább ebből kilépek.
Amúgy van egy másik fiókom is. Csak az nem ezen van, hanem a tablettemen. Tehát meg is mutatom nektek. Nem pont a legjobb állapotban lévő tablet, amit eddig láttam, de legalább jó tablet. Ne engem videóz már te. Engem már. Itt a tablet. Ez jó. Nem pont a legjobb alkata, de az a lényeg, hogy éppen, hogy jó. Legalább bejön. Látjátok. Van Instagramom. Meg is mutatom, hogy vagyok rajta fenn. Jó, karácsonyfa, mindig karácsonyfa. Várjatok. Valahogy itt vagyok. Fönn vagyok rajta. Valahol itt vagyok. What? What the fuck is this? Na. Elhagyjuk akkor. Nem. Akkor nem. YouTube-on nincsenek csatornáim. Ó, bakker. Ja, jó van. És hogy YouTube-on lehet, hogy van csatornám. Lehet, hogy van, nem biztos. Feliratkozások, látjátok még ezekre iratkoztam fel. Őket tényleg ajánlom, mert ők is jó videósok, de azért van náluk jobb videós. Például ő itt. B. Norbika. Látjátok. Ez most egy ilyen kis szponzorálás Norbinak. B. Norbika, látjátok. Ilyen csatorna. Amúgy jó videókat csinálnak, tényleg ajánlom mindenkinek őket. Főleg az ilyen Minecraftos videók, ilyen néhány van bennük ilyen 18 pluszos, de van bennük olyan is, ami nem 18 pluszos, mert nem beszélnek benne csúnyán. Látjátok például ez is itt. Például ez is itt. Ez is egy ilyen jó videónak látszik, és az is. Mert már megnéztem. Amúgy ajánlom, tényleg nagyon jó. Tényleg. Nagyon jó. Tehát amit még ajánlok nektek, ő Elekrobi, meg Crosser, Black 1200, Game Commando, aki régen a Flash Commando volt, It's Black Plays, ő is. És itt van Hamburger, őt is ajánlom nektek. Ő is jó videókat csinál, tehát látjátok. Meg is mutatom nektek. Ez itt az egyik videója. Nem tudok live-olni, pedig 91 feliratkozóm van. Én sem tudtam és live-olni. ide azt írtam, hogy 11:30-tól 12:30-ig fogok live-olni. Szegény. 16 órával ezelőtt van egy ilyen. Sziasztok srácok, a mai videóban bújócskázni fogunk. Most elsőnek én kezdek, tehát látunk is. Ja, közveti a WC-be legyetek, majd szólok ezzel a telefonnal, hogy mikor jöhet. Na, legalább lájkoljuk be akkor hamburgert, szegény. Szegény hamburger, lájkoljuk be a videóit.
nem tudok live-olni, pedig 91 feliratkozóm van, és ide azt írtam. Hát igen, előfordul ilyen, de amúgy B-Norbikát ajánlom a legjobban, mert ő is jó videós. Iratkozzatok fel rá, és lájkoljátok. Tehát ennyit tudok mondani nektek. Ő egész jó videós, TikTokon is jó live-okat tud csinálni, egész jó, jól el lehet vele beszélgetni. És amúgy, jól el lehet vele beszélgetni. Ennyi. Tehát nyugodtan kövessétek be, meg tudom nektek adni a profil, hanem nevét TikTokon, aki nem tudná. Red Bull. Az a neve TikTokon, hogy Red Bull, de amúgy ajánlom nektek például Alex Csigert is, neki is vannak új videói, 5 nappal ezelőtt, 9 nappal ezelőtt, 2 nappal, 2 héttel ezelőtt, meg van itt még 2 héttel ezelőtt, 3 héttel, egy hónappal. Kegyetlen GTA bújócska. Ez is jó, azt már végignéztem, ő. Például itt a KD csapat. Most csak ilyen mondom, hogy néhányat mondok nektek ajánlásba. Illetve őt. Ja, például itt vannak még, sorolhatnám, Starpanzer, őt is ajánlom, milyen jó. De amúgy az árkos videói, ezek régen jók voltak. Ezek is azok. Kommandós. Minecraftot is csinálnak ők is. De amúgy lehet, hogy fogok én is a tablettel, erről a telefonról videózni. És közben játszani a tabletten. Tehát, ja. Gergő Jánosi Gergő, Sajt 32 Dreamy. Modern Dreamy. Zsédav, Előd, Szabó Előd. Laura és Norman. Tehát kb. Ennyi. És akkor tegyük is vissza Norbikára. Amúgy hamburger csatornájára iratkozzatok már fel. Annyit kérek tőletek, ne legyen szomorú hamburger. És akkor hát, ha tud live-olni. Hamburger, ha nézed ezt a videót, akkor szívesen. Igazából az ingyen promót. És amúgy hol is... mi a fa... Jó, remélem. Tehát azért azért vannak olyanok, akik tudjátok, ilyen rossz videósok, meg vannak akik jók, vannak akik ilyen bra. De igazándiból én szerintem mind a kettő közé tartozok, nem tudom igazándiból ti mit gondoltok, de majd írjatok le a komment szekcióba. Komment szekció, ne felejtsétek, és lájkoljatok engem, és iratkozzatok fel. Meg akarom, hogy legyen 50 feliratkozóm a YouTube-on, és akkor hát, ha tudok live-olni. Mert állítólag 50 feliratkozó kell a live-hoz, de lehet, hogy ezen... Na, várjatok, ennyi a videó.